Sziasztok! Ma ismét egy rejtélyes történetet hoztunk el nektek, azonban nem egy titokzatos álomlovasról, hanem egy rég eltűnt repülőgépről. Mielőtt belemennénk a részletekbe, írjátok meg kommentben, ti utaztatok-e már repülőgéppel, ha igen, hová, ha pedig még nem, akkor azt, ahová mindenképp el szeretnétek jutni a jövőben. Kedves nézők, itt a kapitány beszél. Kérem, kapcsolják be biztonsági öveiket, és a feliratkozás gomb melletti harangikont is. Na, indulás! Repüljünk vissza az időben 65 évvel ezelőttig, 1955. júliusáig. Egy amerikai utasszállító repülőgép felszállt egy New York-i reptérről, és Miami felé vette az irányt. A probléma akkor kezdődött, amikor a gép nem jelent meg Miami repterének radarjain. Ekkor az ott dolgozók azonnal tájékoztatták a New York-i repteret, akik haladéktalanul értesítették az illetékes hatóságokat. Kezdetét vette a keresés. Mivel sehonnan sem érkezett hír, hogy láttak volna lezuhanni egy repülőgépet, ezért valószínűsíthető volt, hogy az óceán felett hibásodott meg. A keresés azonban nem járt sikerrel. A 914-es járat 57 utasával és a személyzettel együtt örökre eltűnt. A hivatalos álláspont szerint a gép lezuhant, ezt azonban senki sem tudta bebizonyítani. 1992-ben, azaz 37 évvel az eltűnés után egy dél-amerikai férfi hajmeresztő történettel állt elő. Juan de la Corte, légiforgalmi irányító Caracas repterén. Szeptember 9-et írunk, mely egy átlagos napnak tűnt. Éppen mikor a kávémat iszogattam, egy ismeretlen repülő jármű tűnt fel a radaron. Azonnal megpróbáltam felvenni vele a kapcsolatot, mely hamar sikerült is. A pilóta szólt a mikrofonba, aki egy szokatlan kérdéssel fordult hozzám. Azt kérdezte, hol van. Rémülten ugyan, de válaszoltam neki, hogy Caracas repterén. Ő erre azt mondta, hogy ők New Yorkból indultak, és Miamiba kéne eljutniuk 1955. július 2-án 9 óra 55 perckor. Ezek után már mukkanni sem mertem, elintéztem, hogy a gép zavartalanul le tudjon szállni, a kérdések ráérnek, amikor már mindenki biztonságban lesz. Mindenki azt hitte, hogy az egész csak egy rossz vicc, ám amikor megjelent a gép a leszálló pályához közeledve, tátva maradt a szánk. Egy régi repülőgép készült leszállni, egy olyan, amelyet már nagyon rég ki kellett volna vonni a forgalomból. A jármű gond nélkül földet ért. Ekkor megkérdeztem a rádión a kapitányt, hogy tudja-e, hogy ma 1992. május 21-e van. Ez idő alatt a helyi erők megpróbáltak közelebb férkőzni a géphez, ám az úgy tűnt, már is tovább állna. Tisztán látszódott az ablakon keresztül, hogy a kapitány a kezével hadonászik, feltehetően azt kiabálta, hogy tűnjenek innen. A motorzaj erősödni kezdett, a gép elindult a kifutópályán, és pillanatokon belül már el is tűnt az égbolton. Azóta senki sem látta őket. Így szólt a légiforgalmi irányító története. Különös, nem igaz? Ám még mindig nincs vége. 1985-ben, vagyis 7 évvel Juan de la Corte beszámolója előtt egy amerikai hírlap írt egy cikket erről. Az írás tulajdonképpen ugyanezt írja le, egy bizonyos Juan de la Corte beszámolóját a 914-es járat rejtélyes megjelenéséről. Habatortán, hogy a Vissza a jövőbe című film is ebben az évben, 1985-ben jelent meg. Az újság, amely lehozta ezt a hírt, évekkel később, 1993-ban és 1999-ben is írt erről a történetről, azonban mindkét esetben más férfi képét mutatták de la Corte-ról, illetve magáról a repülőgépről is. Ti mit gondoltok erről? Elképzelhetőnek tartjátok, hogy igaz, amit az újságír, vagy amit de la Corte állít, vagy legenda az egész? Kommentben várjuk a véleményeiteket. Ezzel a videó végére értünk. Reméljük tetszett nektek, ha így van, akkor nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, ha még nem tettétek. Ennyi volt mára, találkozunk a következő videóban. Na, sziasztok!